És már itt is vagyunk, 5 másodperc elteltével folytatjuk az Age of 5. Rányomunk erre a gombra. William Marshall's success in retaking Lincoln was an overwhelming victory for the Royalists. The rebel barons had 18 órát aludtam, kicsit and their túlaludtam French magam. allies driven out of England altogether. De vége. Most a többivel jön a... William Marshall now focused on creating a stable kingdom for the young King Henry III. To maintain the backing of the rebels, in 1217, a royal seal of approval was given to a reissued Magna Carta, limiting the power of the monarchy. Many barons held lands in both England and Normandy. But now they faced a choice. On which side of the Channel would they make their home? Stream értesítők mennyien Many streamelnek. chose England. Mi? Jók vagyunk? The cross-channel kingdom was over, establishing a clear English identity. But the impact of the Normans on England's evolution is still felt today. Almost 1,000 years later, the surviving Norman castles and cathedrals still dominate the landscape. In the midst of the modern city, William the Conqueror's fortress, the Tower of London, remains a powerful reminder of their legacy. Lehet, hogy most jön a szopás? But it's the unseen influence of the Normans that endures. Lehet most jön a szopás amúgy. The Norman invasion changed the English language and established the foundations of modern parliament and government. Találnék egy érmét, egy kurva érmét, ilyen régi érmét, basszi meg. Több millió forint. Vennék számítógépet, minden. William the Conqueror claimed És the biztos, hogy English rengeteg crown van that he még, believed rengeteg a by földbe. rights Még was aranylak, his. kincses ládák, minden szar. The Normans Biztos vagyok conquered benne. a country and changed the course of England forever. Nem, szerintem itt vége, ennyi. Királyok voltunk, megcsináltuk a faszát. A Norman Conquest. Ez volt a vége. Ezt az előző videóba kellett volna beraknom. Laggolok. Laggoltam. Látjátok? Kész. Kész. Kész vagyunk. Jók voltak. Eskü, tényleg jók voltak. Hú, itt volt az egyik legjobb. Ennyi. Kész. Ez a Normans volt, ugye? Ezt be kellene raknom. Ezt be kéne írnom a minden YouTube videó címébe, hogy a Normans. Per 1, 2, 3, 4. Basz meg, át kell írnom az mindegyiket. Ennyi. Jó. Ó, itt jön a mongol, de várom. Oké. Indul a buli. Milyen néppel leszünk? Előzőleg milyen néppel voltunk? Mert azt sem tudom. What we know as the idyllic French countryside was a living hell. For more than 15 years, the people had suffered at the hands of English invaders. Little did they know that this war would last for another 100 years. But through this crucible of fighting, famine and plague, there would emerge the modern nation. Gondoljátok el, of régen egy France. faluba éltetek volna, és jöttek volna a katonák, akik meg akarnak ölni. Nem volt jog, meg rendőrség, meg police. Ott ha nem futottál, nem bújtál el, leszurkáltak egy geci nagy fémdarabbal. Jézus, atya úr! Nagyon durva. The symbol of France, to his own royal standard. This was an all-out declaration of war. And in Franciákkal leszünk? 1337, he invaded.
But France already had a king, A faszom Philippe ezekről VI. szól. Ja, mindenki közvetít, As the English burned their way stream. across the land, Philippe's army and his legendary knights marched to meet them and came face to face with the English longbow. Vagy angolokkal leszünk franciák A ellen, vagy simple fordítva. weapon, but the most devastating the knights had ever faced. The heroes of France fell to storms of English arrows. The war engulfed the French countryside. Magyarokat nem rakták bele, pedig elég nagy By 1351, részünk volt a the conflict was történelemben. focused on Brittany. És amúgy azt hittem, hogy benne One lesznek fight a stands magyarok. out as a spectacular misszió, display de of chivalry. And a symbol of the wider conflict between the two enemy nations. The combat of the 30 is still commemorated here in Kurva Brittany. jók ezek a videó bejátszások. Ezeket megcsinálni azért It was a nem dispute piti. between two local families. Supported by the opposing sides in the war, the French and English commanders decided to settle it through a trial of knightly combat. Each side would choose 30 champions to fight on neutral ground. France prepared to defend itself against England's finest. Milyen néppel voltunk? Azt meg kéne néznem, bazd meg. Most leszünk az angolokkal. Franciákkal leszünk most. Azt szeretem azt a népet, kurva jó amúgy. Az Age of-ben kurva jó. Át kell írnom az összes videó címet. Ezt megcsinálom, aztán átírom, mert el fogom felejteni. Meg az a baj, mondom, 96 giga szabad helyen van. Azért meg sem néztem, hogy laggolta a videó. Bazd meg. Ja, a franciák. Intent on ending the suffering of the French peasantry, Sir Jean de Beaumanoir sent a challenge to the English commander. 30 champions on each side would compete in a tournament for final claim to Brittany. Gyerünk, baby! With the battleground of the halfway oak agreed Az a upon, battleground, Sir gyerünk! Jean set out to Jean. gather support from local knights. Hajrá! Áú! Van, várunk, akkor az már nem rossz. As a knight himself, Sir Jean followed the strict rules of chivalry and was expected Az to az én protect the aranyom, local bazd meg! peasantry and ensure peace. Franciákkal leszünk. Jó, az jó, szeretem. Jó, erős, nagyon erős. A lovasai. Hú, gyerekek, az kemény. Jó. Wanda, je commande, avant. Qu'ils soient vaincus. Si tres tous vont mourir. Wanda, je commande, avant. Most medieval tournaments were friendly in nature, held for sport and glory, but the combat of the 30 was arranged between opponents mired in war. Tudom, bazd meg, hogy ez különleges English képesség. raids Ne had tanítsál torn már through még the rá, bazd countryside meg. of Brittany Adjál and egy brought kurva great parasztot, hardship to hadd the csináljak people. katonákat, meg hagy szedjem a gabonát, bazd meg. Votre courage, compagnon. Lancière en plate. Honor reste d'obéir. Reste par une sanglante hâtive. Ja. Oké. Soyez avant, compagnon. Incontinent. Wanda, je commande, avant. Apertisez votre Borzasztó. courage, Tényleg compagnon. borzasztó. Meghallom ezt a hangot, hogy oda kell kattintani, mert már felbasz az agyam. Avant, 7 óra. compagnon. Retrayez vos amouets. Sir Jean spotted an English raiding party attacking a nearby farmstead. Aveillez votre. Métier comme un... Apertisez votre courage, compagnon. Je cours.
Itt, hogyha hülye lennék, egyszerűen a misszió ez megint. Ez így borzasztó. Ez valami rettenet. The French knights defeated the English raiders, and Seguy de Rochefort Itt, joined hogy kell Saint-Jean's fát vágni, party. bazd meg. Retrayez vos amouets. Quand je commande, avant. Je suis votre serveuse. Avant, compagnon. Rendes rögök, bazd meg a kínomba. Retrayez vos amouets. Apertisez votre courage, compagnon. Quand je commande, avant. Pour votre service. Borzasztó. Tényleg. Avant, compagnon. Pour votre service. Sir Jean's search next brought him to Sir Geoffroy Dubois, Menjetek. whose squires were contending with a detachment of English longbowmen. Donnez-moi vos advits. The knights would use the great speed of their war horses to charge the archers and overwhelm them. Sommes en ordonnance. The English longbowmen fell, but the French knights knew the enemy would attempt to retake the hilltop fortification and steeled themselves for further attacks. Apertisez votre courage, compagnon. Pour votre service. Hello. Chevalier Westmaster. Incontinent. Restus sans Meghalt valaki. Sommes en ordonnance. Meghalt valaki. Az anyátoknak a fasza, most már azért lófasznak is van vége. Haló? Restus sans si comme vos voldrez. Két katonán meghalt. Chevalier Retrayez vos amouets. Hát el kell innen mennem, mi? Ezek folyamat. Jönni fognak. Lehet el kell innen menni, nem? Affaibloyons l'ennemi. Mert itt már nincs csillag, tehát ez még nem az enyém, leszarom. Ja nem, ez kellett. With Sir Geoffroy by his side, Sir Jean had secured the outpost. Ja, meg kellett védeni. Oké. Optional-t is megcsináljuk. Jó, fasza. És kapok ajándékot? Ajcsi, pár katona. Compagnon. Nem mi? Jó, megyünk a következő csillaghoz, ez meg borzasztó. Ezek meg szedik az aranyomat. Akkor szerintem itt várat most nem fogok kapni. Avant, compagnon. Nem szabad itt most kell gazdaságot felépíteni, mert nem. Menj már a faszomba innen meg. Incontinent. Ez egy hidacska. Quand je commande. Kardosokat kinyírtam. Apertisez Hát votre azért pár courage, kardos kéne, nem? compagnon. Kaphatnék, nem? Je suis votre Alanyévon. serveuse. Apertisez Looking to secure his honor, a young knight held his ground on a Never bridge in saw Sir Jean's path. Win a duel. Si.
Quel est de votre plaisir? Honorably conceding defeat in the duel, Sir Yves Charel joined the cause. Azért elég combos. Azért elég combos az, hogy ha ennyi királyod van, azért ezek nagyon jó cuccok, gyerekek. Jó. Tényleg sokat számítanak. Menj már a faszba el innen, buzi. Itt ez a bázison mi? Sir Jean entered the staging area for the tournament, where he prepared to choose which knights would join him in battle. Mi a fasz van? Each knight would be accompanied by his squires, young nobles in training to become knights themselves. Nekem ne tréningezzél, bazd meg. Érted? A kurva anyád. Oké. Mi a fasz van? Paci. Az jó. 5 férfi. Na, melyik legyen? Azért ezek combosak, de hát ezek meg lovak. De 5 sima ló, 4 Royal King. Az jó, de hát kevés. Mindent ki lehet kérni? Csak 2-t. Ja, most harcolunk egymással? Értem. Tök jó meg van csinálva. The two sides entered the arena. Figyeljetek ide! Ready for the Pif, first puf, round of pif. combat. Ez kurvára nem kéne ez, mert... Ezek ellen megyek? Megbasszuk őket, nem probléma. Úgy csináljuk, hogy futunk, pajzs. Futunk, pajzs. Hú, baby! Bassz szét a fejét, öcsém! Szurkáld le! Erről van szó végül. Semmi ez, megettük őket, vége. Mondtam én. Na! Ne passzakodjatok velem, bazd meg! És régen ez volt amúgy egy ilyen összejövetel. Régen voltak ilyen kis viadalok, ilyen kis oda mentél, letted a kis édes kenyeret, mert csináltak régen olyat, érted? Popcorn helyett. És akkor családi program, meg ilyen férfiak mentek, és akkor... és leszurkálták egymást. Ez volt régen. Keci. Leszurkálták egymást, ez kész. Mi a fasz van? Mi a fasz van? De már ide kattintottam, bazd meg. Ki is fejlesztettem, bazd meg. Van ilyen aranyláda valahol, és akkor fel tudnám szedni, és akkor ki tudnám fejleszteni? Vagy mi a fasz van? Attendez les commandements. Apertisez votre courage, compagnon. Refreshed and reinvigorated, the French knights returned to the arena for another round of combat. The combat of the 30 was about to decide which nation would control the Duchy of Brittany. Soyez prest, compagnon. Gyertek, öcsém! Baszkod szét a fejét! Jó, hogy már a 3 kis buzit előre küldtem, azt hagyj halljon meg. És akkor körbezártuk és kész. Hát azért nem nagyon van ez kicentízve itt azért.
De miért jelez ez? Miért jelez, akkor ez a feladat? Ez volt egy misszió. Triumphant, Sir Jean de Beaumanoir and his loyal knights claimed victory. És fogadjunk valaki még The ezt is combat of the 30 elbaszó újra had kell kezdeni, decided ilyen biztos, hogy control of volt ilyen. Brittany in favor of the French. Little did the two sides know, this was just the beginning of a bitter war that would outlive them all. Hú, de túlaludtam magam, bazd meg. Hú. Jó, megcsinálom a címeket. Következőben pontosan ugyanitt, ugyanekkor találkozunk, jó? Hát ez ki, a faszom ki van az ilyen misszióktól, amúgy nem mindegy. Jók legyetek. Köszönök mindent köszönök. Fú, puszika.